Elhívjuk kedves nézőink figyelmét, hogy a most következő film megtekintését kizárólag olyan felnőtteknek ajánljuk, akik legalább egyszer már voltak gyerekek. A többiek a Teletext 8688. oldalán a Parlamenti Tudósítások címszó alatt olvashatnak meséket. Minden egyéb hasonlóság csupán a szándékos véletlen műve, vagyis akinek nem inge, ne vegye gatyára. Ezért a Grimm testvérek jogutódainak esetleges követelését sem áll módunkban teljesíteni. Egyszer volt, hol nem volt, az óperencián innen, a paraszolvencián túl, ott, ahol a kurtafarkú kis malac túr. Bármint tudjuk, kurtafarokkal igen nehéz túrni, de volt egy király, aki három leányt mégis össze tudott hozni. A király kihirdette, hogy annak adja legidősebb lánya kezit, aki lovagi tornát nyer, s egyszer sem veszít. Lazának kell lenni! Esély szét! Hogy ez a Norvi mit össze nem ugrál, az kész, csoda! Ja, pedig mint egy kerti tőpe. Valójában akkora. Ne nézzél! Zörögjél! Gyerünk, fiúk, még egyszer! Hogy beleverjem a fejedet a vértembe! Gyere, kicsi Rubinton, virágom! Jó az enyém, bícsi! Jobbjad, imádom! És igen! Ennyi volt a torna mára, zárul Norbi tornatára, de ha tetszett, visszavár az Tercsi-Fercsi Katakláras valahány név a naptárba. Eljövök még hozzátok, a viszontlátásra, csak a fellépti díjamat adjátok. Váljék megélhetésemre! Örülj, ha menten nem teszünk hidegre! A király! Na nézd, milyen furán mozgok, mert bükke nem fáj. Két ronda pajasz hordok, de ma, ha jól áll. Ezért fogalmam sincs, hogy nekem egy rock'n'roll király. Hol van a flitteres stresszem? Ki hiszem már? Rége túl vagyok a stresszen, de jó a frizurám. Ezért fogalmam sincs, hogy nekem egy rock'n'roll király. Jaj, nézd, milyen fura mozgok, mert vinte nem fáj. Két ronda pajasz hordok, de marha jól áll. Ezért fogalom sincs, hogy lettem én rock'n'roll király. Udvarmester, halljuk, vannak-e hírei? Megérkeztek-e már mondjuk a rajongók levelei? Még nem, felség, sajnos. Mostanában bocsájtottunk el sok királyi levélhordót, de már építeni kezdtük az új logisztikai központot. Nem érdekelnek a kifogásai. Mit gondol, miért én lettem a királya? Mert eszének nagy a hiánya. Mi? Mert a király őfelsége olyat tud, mit senki sem merne. Helyes! Terjesszé csak ezt továbbra is a fehér népnek országszerte. Felség, még valamit? Igen, hallottam, hogy valaki arcátlanul engem alakít. Valamint azt a szélhámost, aki nem olyan sármos, mint én, és a legutóbb a nevemben adta ki magát, akasszák fel szintén. Komolyan mondom, az ember már manapság nem érhet vidáman, hogy mit meg nem engednek ebben a csaló világban. Nyugodjék meg, felség, kérem, Kendet, inkább próbálgassa az új esti toalettet. Egy tükröt, felség, óhajtana? Mintha hátul egy kissé szorítana. Tükröm, tükröm, mondd meg bátran, ki a legszebb az országban? Szép vagy szebb a napnál,
de Komár Laci szebb náladnál. Régen túl vagyok és stresszem, de jó a frizurál. Ezért én vagyok a király, a rock and roll király. Na, milyen voltam? Király! Nekem ennyi kijár. A királynő! Íme tartom királyi szavamat mondván, küldjék elém azt a lovagot, kinek legtöbbet sikerült fogynia a lovagi tornán. Ki vagy te, ó, derék lovag? Hát Kovi vagyok, a király. Milyen király? Hát a király én vagyok. Hát Kovi a pornó király, aki vagyok. Ne basz. Na de, nem kell ide ez a sok melasz. Ezennel neked adom sokat próbált lányom Elizabeth King kezét. Mintha már láttalak volna valahol. Nem te vagy ki elvette oly sok férfi eszét? Oh, yeah! És a királynak így már csak két lánya maradt. Az egyik szép, a másik meg rohadt. A napra lehetett nézni, de rá nem. Na ez a másik, vagyis a középső, akit Csipás Rózsikának hívtak, otthon azt mondta, kandináv lottózni indultak. De egy szép napon megszúrta magát egy mérgezett tűvel. Hogy ez a nő miket művel? Rögtön mély álomba is merült. Felébreszteni többet sosem sikerült. Hát ez meg itt milyen ház? Kik laknak itt, csak nem bányászok? Hát akkor jó szerencsét kívánok. Jaj, de furák, úgy látom, nem érik el a villanykörtét. Most látom, hogy ezek törpék. Mondjuk a törpeségnek is megvan az előnye, ülhetnének a moziba előre. Azon gondolkodom már mióta, bármelyikükből lehetne akár Forma 1-es pilóta, csak nem tolt bele elég lét a nagy magyar benzincég. Már megint vaddisznófilé áfolyamártással. Tele van már tököm a lázára. Mondtam, hogy ne csak ezt az egyrészt nézzük meg a receptklubból. Inkább hozassunk egy pizzát a benzinkútról. Ne marog már folytom, mert a szót mindjárt beléd folytom. Inkább örülj annak, hogy egyre több csatornát lehet befogni. Ja, mert a tévé előtt mindig el tudsz aludni. Igen, igen. Te folyton csak a varázsdobozt néznéd és aludnál. Ha belem fordul ki, akkora itt a kupleráj. Minden tiszta kosz, bőzlik az egész ház. Ja, tennünk kéne valamit, mert ez nagyon gáz. Hó, de jó is annak, akire mosnak, főznek. Én örülnék egy házvezetőnőnek. Hé, Morgó, hívott már Margó? Á, neki ez a munka nem jó. Ledöntötte a lábáról a narkó. Pedig ő jó lenne házvezetőnőnek. Azt hallottam, szereti, ha a lába közé lőnek. Akkor emeljük a gázsikat. Fogadjunk egy másikat. Fogadjunk a tizibe. Jó, fogadjunk, de mégis mibe? Szerintem a hálóingibe. Oké, okay, tartom. Én is, de én a markom. És te, kuka, a kutyafáján. Ő is tartja. Mit? Hát a pofáját. Ó, hát most mit csináljak? Jaj, nekem, szegény árva kislánynak. Mióta a gonosz mostohám Mr. Proppernek levágatta a fejét, nincs kire rábízhatnám a munkámnak nehezét. Ki vagy te, gyönyörű lány? Nagyon ki vagyok, úgy ám. Te vagy a legszebb nő a világon, és ha kerekeid száma is négy, azt mondom itt és most, a feleségem légy. Légy a feleséged? Bá! Hát ez undorító! Félreértesz, bármikor fiatal voltam és bohó, még a legyet is röptében, de most csak téged akarlak éppen. Szeress most, angyalom. Majd a reklám után, te barom. De szerelmem, addigra már nem biztos, hogy itt leszek ezen a csatornán. Én elmegyek. Ilyen gyorsan végzel? Igen, elintézem a válást és visszatérek hozzád. Végleg. Akkor siess, de ne hagyd otthon a bankkártyádat, mert apám nagyon sok pénzt kér majd értem. Te állat! Hagyd nézzelek meg még egyszer. Édes. Istenem, most zsíros a hajam, rémes. És egy kissé korpás. Nem baj, mindenre van megoldás. Nini egy ismerős mesehős, csak nem a piroska. Hol jár ez, csak nem a tilosban? Vigyázz, vigyázz, piroska, ott a fa mögött az ordas, a bal felső hatosa odvas.
Miért csirp Piroska? Miért emészt a bánat? Mert valaki megette a nagymamámat. És eltévedtem, ez kiderült. A kosaram meg kiürült. A hajam száraz, a körmöm is berepett. Az úton állok, elvették az összes pénzemet. Pár perccel ezelőtt még az eső is elkapott. Hiába, Piroska, ez nem a te napod. A gonosz mostoha végül úgy gondolta, hogy kijátsza aduászát, és előhívatta az udvari vadászát. Arra kérte, hogy hótfehérkét vigye ki az erdőbe, a hűvösbe, és tegye ottan a csaj gyorsan hűvösre. Mondj, miért lépkedsz olyan óvatosan? Mert én orvadász vagyok, lopakodó módban. Aha. És mostanában lőttél olyan izén? Hát persze, két horgasat, meg egy tiszét. Na és azt tudod, kedves hótfehérke, hogy miért hoztalak ki ide az erdőbe? Hát, sejtem, de remélem neked jó, nagy. Szárbusz Piroska, hogy vagy? Én meg vagyok, már nem kínoz asztma. És te? Hát, én meg leszek. Képtelen vagyok megtenni. Sajnálom, hótfehérke, tökre. Tudod, hogy azok a lelketlen turisták hány fát tesznek így tönkre? Nem. Én nem vagyok rá képes. Micsoda egy fatökű? Rémes. Semmi baj, jó vadász. Bárkivel megesett, hogy nem jön össze a nász. Tedd el nyugodtan a szerszámodat, szedjél viharát továbbra is. Jó, sokat. Az én szívem már úgyis másé, más az én kedvesem. Ki az? Én ismerem. Légy, nevet tőlem zokon, te királyfő fehér lovon. És a farka, jó nagy, mármint a lónak. Évente több ezer hektárnyi erdő pusztul ki a földön. Itt az idő, hogy te is tégy valamit környezetedért. Védd a fákat. Egyél hódot. És hótfehérke ment, mendegélt a sűrű, sötét erdőben, ahol veszély leselkedett rá bőven. Itt a valód, itt a fű, sárkány ellen sárkányfű, tessék a füvet, ajánlom, katonáknak, diákoknak, féláron. Csá, kisanyám, látom, el vagy havazva nagyon. Ide figyelj, ne majd rézzál azon, próbáld ki, ez egy kis fű. És ez használ? Hát jobb, mint a tű. Ha ez nem használ, semmi se használ, bébi. Hát, nem bánom. Biztosan megéri. Hótfehérke vidáman szögdécselt az útján tovább haladva, hirtelen belebotlott egy csoport tagba szakadt marcona alakba. Hú, ezt a jelenetet már nagyon várom, véresebb lesz, mint a Rambó 3. Állj! Pénz vagy az erényedet! Én nem vagyok gyáva, de nem ti vagytok Robin Hood és bandája, kik nap mint nap megveritek a gyenge nőket, hogy ne legyen erőszak. De mi vagyunk? Ha, csak már lejárt a műszak. Szóval pénz vagy az erényedet? Válasz! Szerintem tetszeni fog a válasz. Hogy mit gondolsz, nem érdekelte, lány? Pénz vagy az erényedet? Ez a talány. Ó, Istenem, de hát ez borzasztó. De azért nem lehetek olyan szívtelenek, hogy elveszitek tőlem ezt a néhány aranytallért. Ez alatt az erdő túlsó végén a három kis malac lakásszentelőt tartott a hétvégén. Telt múlt az idő, sok farkas odébb állt, és a három kis malacból időközben három részeg disznó vált. Te figyelj! Új kirodra ittunk már nálad. Ja, mint állat. Nem baj, apukám, ígyunk most abból. Csak arra figyelj, hogy a dzsint nehogy kiengedd a palackból. Vágod? Vágom, de ki nem engedem, majd csak ha megkívánok valamit. Érted, bicinyem? Te figyelj, jól berúgtunk, de az új kirodra még nem is ittunk. Na apukám, ígyunk most abból. Jobban meg, engedd már ki a dzsint a palackból. Kis malac,
Engedjetek be! Nem lesz bántódásotok! Csak egy legálisnak tűnő ingatlanadási szerződést kellene aláírnotok! Sajnos nem engedhetünk be, jó? Miért te szemét disznó? Agyáskák megtiltottak! Úgy érzem, megártottak, fia! Ismerem a csávót! Ez a lakásban... Fia! Én nem ismerem! Így megvonom a vállamat! Hadd tegyem be! Léci! Csak az egyik lábamat! Tedd be! Mutasd magad! Betehetem a másik lábamat? Ja, a szárbakna mezőkre. Ez az utolsó szavatok? Örökre? Nem, hanem az, hogy kopaszra. Mi van, te mi haszna? Ha befeszed a lábad még egy araszra, azt mondjuk... Forró vizet a kopaszra! Na, ennek most már annyi. Ugye rohadt, mint aki nem fizet? Nem is csodálom, én sem bírom a fizet. Te figyelj, bulizzunk! Új kérodra mikor iszunk? Micsoda, pancser? Nem véletlen. Még szerencsé, hogy magamat időben átképeztem. Wolf, az első farkas, aki sütni tud. Jaj, nekem már megint olyan rossz napom volt, mint a múltkor. Hát van ez így néha, de szerintem egy kicsit túlzol. De leszaladt a szem a harisnyámon, letört a műkörmöm, és annyi a bajom, hogy már nem is tartom számon. Vagy úgy, de kár. Na, mi lesz már? Vagy csak ennyi volt az egész, kedves? A múltkor mitől voltál olyan lelkes? Én? Te, hát, ne is tagad. Ezer közül is megismerem a lompos farkadat. Mondd meg nyugodtan, ha dobni akarsz végleg. Tudod, Piroska, szeretnék neked mondani valamit tényleg. Mi? Annyit. Isten véled, édes Piroska. Üldöz a galád, ráncos nagyanyád. Engem akar, tudom ő is, évek óta nem bírom tovább. Hagyjuk a strapát, őrület ez a család. Isten véled, édes piroskám, van még rajtad kívül, ki most rám. Jobban jársz, ha nem jársz senkivel. Magadnak virágot szívem. Ráér az a csók, játszom a macsót. Nem szeretem, ha a lányok így rám másznak. Fogd a csomagod, lesz más lovagod. Bár trampli már az alakod. Jaj! Hát te legény, mit művesz ott a sűrűben azzal a szegény emberrel? Hogy én-e? Hát csak lerendezem a tartozásom, ezzel. Értem, szóval kölcsönt kaptál tőle uzsora kamatra. Á, dehogy, kedveljük egymást, kajakra. Akkor miért bánsz vele ilyen keményen? Mert az én nevem Rudas Ratyi, remélem. És ennek az embernek ígértem valamit. Igen, nemesek a szándékaid. Az ígéret szép szó, ha megtartják, úgy jó. És mit ígértél neki? Hát csak azt, hogy Rudas Ratyi háromszor veri ki. Hát ez nem túl szexi, szerencsétlen. Engedd el, én féltem. Köszi, tündi-bündi, de úgyis végzünk gyorsan. Ha nem visel meg a dolog, akkor jól van. Hát egy kicsit csalódott vagyok, mert azt szerettem volna, hogyha legalább négyszer tesszük meg legot. Ketté áll már tőled a fülem. Menj haza anyádhoz nélkülem. Hú, utoljára ilyet fiatal koromban a Kevin Costnerrel táncoltam. Az erdő jóságos tündére elhatározta aznap, hogy aki arra jár, teljesíti három kívánságát annak. Hótfehérke már majdnem odaért, ahol ő játszott, ám az utolsó pillanatban az úton egy tábla látszott.
Egy szegény bolondgombaszedő azonban éppen arra tévedett. Gomba! Gomba! Tekintete sötét volt, s igen réveteg. Szervusz, kedves gombaszedő! Jó a hely, szép az idő! Jót tett helyébe, jót várj mostan! Három kívánságodat teljesítem nyomban! Igazad beszélsz, tényleg? Komolyan, ezek tények! Amint csak kimondod, nyomban teljesül! Csak sorold, de ne terhetetlenül! Azt kívánja énem, hogy a paprita énekeljen nékem! Hát, te tényleg nagyon hülye vagy, s ez nem semmi! Valami más kívánságot kellene megtenni! Normális akarok lenni! Csak ennyi! Ha normális vagyok, ha rögtön beszarok! De hülye vagyok! Gomba! Gomba! Milyen szép vagyok! Hótfehérke egy tisztásra írt, jókedvű volt s lelkes. Egyszer csak hangos kiáltozásra lett figyelmes. Figyelem, figyelem! Szenzációs szabadtéri előadás! Mindenki jöjjön, aki nem piás! Vitéz László kalandjai a rúd csokipofával! Az Állami Lábszínház művészeinek tolmácsolásával! A függöny mögött kezdtek bábozni a legények, s mesterüket várták, Henriket, a keményet. Szervusztok, gyerekek! Én vagyok a Vitéz László! Na, hogy itek a fütyeg? A drága nagymamutikám is üdvözöl benneteket! Ugye nem láttátok azt a rusta csokipofát, aki énekel? Még a zagást se bírom! Hát, még amikor playbackel! Húi, micsoda kénköves pokolgűz csapta meg az orrom! Már a hideg szaladgál a hátikómon! Sziasztok, gyerekek! Na, örülök, hogy itt vagytok! Akkor én most eléneklem nektek az, hogy kislány vigyázz! Elehibázz! Kislány a bucsira vigyázz! Húi, ennek a felese tréfa! Megyek, hozom az új teflon bevonatú legyezőmet! Még ma! Vigyázz, lima! Elég bajos, mert a kis pata, hát hónapos! A minden itt rusta csokipofa! Hát ide! Már minden gyerek tiszta ideg! Júj a hátikom! Már szaladgál is rajta a hideg! Adide, adidi, adidi, adide! Na, ezt már nem tűrhetem! Végre leüthetem! Nesze! Nesze! Majd adok én neked, Didi! Nesze, ez még egy! Majd jó kupán váglak téged! Ne vigyázgetek többi aszok gyereket! Nesze! Na, húzd el a beledet! Még szerencse, hogy kéznél volt a jó kis palacsinta sütőm, a kedvenc ütőm! Mindig jól jön, ha veszélyt szimatolsz! Te mindenre gondolsz! Hótfehérke a bábozást hamar megunta, majd szabálytalanul fordult ki a bekötő útra. Üdvözöllek, dicső lovag! Szép a ruhád, miért nincs lovad? Mi a fene hozott erre, s mi vagyon a szíved terve? Hóbor királyfi vagyok az üldözött, és egy rettenetes egyfejű sárkány üldözök. Ó, hát az a szörnyű sárkány el akar rabolni engem, hogy elsőként gyalázza meg szűzies tisztaságom menten. Nem, ezt nem akarom, hogy egy sárkány legyen az első velem. Tudsz rajtam segíteni? Ugye nem vagy impotens, kedvesem? Na jó, megteszem szívesen, de aztán ne piszmogjunk, csináljuk rendesen. Rendelkezzél hűszívemmel, rendelkezzél fegyveremmel. De jó ég, már késő, minő látvány, meneküljünk, itt a sárkány! Itt a valódi, itt a fű, sárkány ellen, sárkány fű! Na de híres sárkány, véd magad, te okromba, most jól elpáhollak, az húzhatsz vissza Hongkongba! Hát ez nem egy tipikus kung fu kép. Mint tudjuk, előbb vagy utóbb a sárkány szögbe lép. Már a
azt hittem legyőd ez a fenevad. Micsoda küzdelem! Jöhet bárki, azt is a kardomra tűzdelem. Ó, kedves kóbor királyfi, maradj velem, s a szívedet add nekem. Még alig ismerlek, de az erényövedet leveszem. Lassan a testem, nem vagyok én olyan lány. Mit képzelsz magadról, te buli huligán? Azt hiszed, megkaphatsz egy perc alatt? Na jó, kulcsal átterlő alatt. Hiába húzott, úgyis enyém leszel, de később meglátod, önként jelentkezel. Amit ma elveszíthetsz, el is fogod. Ha benne vagy, bébi, mindjárt belefogok. És ha bejön, kérhetsz bérletet, én kardére hánylak, ez a végzeted. Ha egyszer megmutatom, belém esel, holnap már esküvői ruhát veszel. Azt várod tőlem, amit sose teszek. Nem kell a békjó, inkább lelétszelek. Nem értem, miért vagy velem utálatos. Kussolját utána a pofád lapos. A lényegre térek, te gyönyörű szép királylány, királylány. A gazella teste csak pár hétig kívánnám, kívánnám. Hótfehérke bandukolt, s ahogy telt múlt az idő, mindjárt esteledik, és nincs a feje fölött tető. Ó, ki lehet ez az édes kis vityilló, kérdem. Megyek, s mindjárt meg is nézem. Kihívott a pálinkámból? Ki evett a vagyonomból? Ki mint vett, úgy arat? Ki fia bórja? Izé, ki hozta be a sarat? Ki korán kell aranyat lel? Itt úgy. Már megint kifinkott. Ki ez a spiné? Hülyen nagynő! Tudor vagyok, Tudor Béla, Tiliputi bányamérnök, de nem vagyok béna. Örülök, hogy megismert. Ennek én is örvendek. Fidor Jenő, képviselő. Nagyon szeretnélek meg nevettetni. Hapci Géza, neve mennyi? Egészségedre, Géza. Miért piros a nózid? Csak nem megfázott? Ja, 6 évig hűsöltem egy zárkában, vácott. Fende Szabolcs vagyok, a Szűzi, de gondolom ez kedved nem űzi. Még senki se randevúzott velem, ha mondhatom közhelyjel. Hát ezt nem is csodálom, ilyen hülye fejjel. Ne aggódj el, édes kicsi Szende, az én bikini vonalam sincs rendbeszedve. Szundi Szilárd, mindig rólad álmodtam is erről. Ez kedves tőled, szeretnélek megismerni közelről.
Nekem meg Morgó a nevem, mert gyakran rossz a kedvem. Ekkora spinét, mint te még nem láttam életemben. Látom, zavar benneteket, hogy egy kicsit magasabb vagyok nálatok. Leveszem a cipőmet, hogy jobban lássatok. Ugye így már sokkal kellemesebb, és örülhet a többség. Ég és föld a különbség. Tükröm, tükröm, mondd meg nékem, ki a legszebb a vidéken? Hát lehet, hogy vidéken te vagy a legszebb lúgnya, de a nagyvárosban az ilyen labdába se rúgna. Különben sem lesz te a legjobb nő, amíg hótfehérke a nagy ő. Gyanús is volt, hogy a vadász, azaz állat, nem szívet hozott, hanem csirkeszárnyat. Úgy látom, mindent magamnak kell csinálni, ha hótfehérkét végleg ki akarom pipálni. Olyan ez, mint a jó szex nekem. Ezt is egyedül intézhetem. Örülök, hogy itt vagyok nálatok. Remélem, ti is jól érzitek majd magatok. Tudom, hogy az itt létem mindannyiótok életébe új fényt hozott és ragyogást, de ígérem, hogy az együtt töltött napok örökké emlékezetesek lesznek, folyton folyvást. Nekem is megváltozott köztetek az életem. Kicsit apróbra vágd, mert én azt úgy szeretem! A lakoma után a törpék fájlalták a gyomrukat, mert sokat ettek, de ezért nem hibáztathattak mást, csak magukat. Biztos a madárinfluenza, betegek lettünk! Ugyan már, nézzétek, mi mindent össze nem ettünk! Tessék! Íme a Bifidus Essensis, ami természetes megoldást kínál. Bifidus? Bifidus? Már ne igyál! Hát az meg mi a... Ugyan, Morgó, ne légy közönséges! Megártott szegénynek a pia! Te meg, drága leány, válaszd a természetes megoldást helyből! Menj ki a slozira, és meglásd, jobban leszel egyből! Helyes! Azután pedig szórakoztassatok el ti! Úgy hallottam, jól tudtok énekelni. Hát, végül is van egy számunk, amit neked szántunk. Egy szép szám, hogy szerelemről. És a kuka? Hát ő ma nyomja playbackről. Akkor rajta, nyomjátok hangosan, és udvaroljatok nekem kedvesen, szorgosan. Ha nem volt még ilyen kedvesed, én megböklek, mint a hentesed, mondd láv. Láv, láv. Egyszer köztünk összejön, járni sem tudsz, majd esküszöm, mondd love. Love, love. Mondd love, love, love. Mondd love, love, love. Ha már elragoltad a szívemet, kimoshatnád az ingemet. Mondd love, love, love. Bocs, hogy folyton marmagok, de dúlnak bennem a hormonok. Mondd love, love, love. Ha kidughatom a nyelvemet, én valóra váltom a tervedet. Ha összehoz minket a bűvölet, csinálunk sok kis törpöket. Tegyük félre a méretet, az asztalra majd feltérdelek. Gyere, töltsük együtt az éjszakát, és tanuljunk együtt franciát. Nem tudok mondani kedveset, de alád pörködök rendeset. Mondd love, love, love. Cenzúrát, megpiszkállak a blúzonát, hogy ne látom.
majd vastag lesz, mint az alkarom. Töltsünk együtt egy szép napot, aztán hancúrozzunk egy jó nagyot, s mondd láv, láv, láv. Mi megegyeztünk a hapcival, hogy megelégszünk egy szapcival, mondd láv, láv, láv. Mondd láv, láv, láv. Mondd láv, láv, láv. Ez a dal egyszerűen fantasztikus. Akartok ezzel keresni Marhasok Zsozsót? Akkor hívjátok fel a mágust, Kozsót. Lehetnétek sztárok, isteniek. A Backstreet Boysot ismeritek? Csak egy-két hét gyakorlás nektek, és minden fiúbandát kenterbe vertek. A névválasztás miatt ne legyetek letörve, legyetek mondjuk frappánsan a hét törpe. Na? De ha nem lesz szerződés, a sok gyakorlás, az ének, a tánc mint hiába. Akkor elmehettek ti is a jó büdös p***ába. Miután a gonosz mostoha egy bioboltba betért, s jól felpakolt, elindult, hogy végrehajtsa tervét, és hamarosan elérte hótfehérke kertjét. Jó napot! Jó napot! Én egy szegény kistermelő vagyok. Friss biotermékeket hoztam meg, babot. Nézd az árom, milyen szép. Van itt tofu, árpagyöngy, meg szójapép. Mi van, anya? Meg akar mérgezni itt helybe? Tűnjön el azonnal, míg nem vágom fejbe. Pizza, hát! Pepperonis! Na hát, ha pepperonis, akkor kérek, erős! Erős, mint a méreg! A gonosz mostoha alig várta, hogy hazaérjen, és a titokzatos varázstükre elé lépjen. Tükröm, tükröm, mondd meg bátran, ki a legszebb az országban? Szép vagy, szép vagy, szép királyné, mindenütt csodálnak. De hótfehérke, kit kényeztet a hét törpe, százszor szebb te nálad. Ó, hát ez a csaj átkozott legyen, ha arra sem képes, hogy egy pizzát megegyen. Bevallom, rendben, először kisebbségi érzésem támadt vele szemben, de azután rájöttem, hogy aggódnom kár, különösen amikor hótfehérke megkérdezte, igaz-e, hogy kisember nagy bottal jár. Ha mégsem engem választ, nem fogok elkeseredni mindjárt, hanem tovább keresem a hozzám illőt. Már van is egy jelöltem, hüvelypannának hívják. Mivel kuka néma, mint a levente, ezért én szinkronizálok helyette. Nekem a nyelvi nehézségeim miatt eleve hátrányaim voltak, és lehet, hogy hótfehérkének erről nem is szóltak. Fiú, bocsássatok meg nekem, de én közületek választani nem is akarok. Éppen ezért mindenkinek egy szelet pizzát adok. A törpék a pizzát hamar megették, majd csöndben maradtak, és szépen sorban egyesével a fűbe haraptak. Mit kezdjek ennyi kipurcant törpével? Bánatát lekísérte egy üveg Vilmos körtével. S mert a friss gyümölcs nem ütötte agyon, felkiáltott. Apám, ebből lesz a vagyon! Értem hűszerelmem! Nem hiába gyötrettem! Ugyan már, királylány, én csak a borosházi libomáj konzervekért jöttem! Így tehát hótfehérke hiába várt a királyfi csókjára, az üzlet is pangott, éhezett, felkopott az álla, már csak egy szelet pizzát talált a kamrában.
Meg is ette ebédre, örült is a gonosz mostoha. Na végre! Együtt nagyon hülyék sokkal. Bukott a láb! A darab megbukott! Ez még viccnek is rossz, ezért egyszer valaki helyre pofoz. Ez a nyakam, ez mint csupa bolond, és egyszerű, mint egy pont. Na gyere, kiabált, hogy hol ezt megütött? Meg. Hát ez megütött? Hát megütött? Mi van, királyfi? Már nem kívánsz szemét állat. Miért sírsz, Piroska? Csak nem emész a bánat? Nem, miért emész? Ezek nyolcan, soha nem nőnek fel, de most ülnek. Tűnj, nem banya! El akar mérgezni itt helybe? Itt fejbe? Melybe? Egybe? Megint szarul kezdtem a hangot. Szörnyű egytől egyik. Áj, áj, nincs vége a mesének. Egy jelenet kimaradt, ezt még nézzétek meg, kérlek. Csipás Rózsika még mindig aludta az igazak álmát, mikor a királyfi végre csókra tartotta a száját. Gyerünk, mi lesz már végre? Csókolja meg az Isten szerelmére! Igyekezzünk már! Ez az utolsó jelenet is, engem a büfé meg a pénztár vár! Jól van, na, csak ne sietessél! Ezzel a 100 éves szájszaggal valamit te kezdjél! Olyan büdös a szájas, ez nem rágalom! A csókot csak duplagázsival vállalom! Nem bánom, mehet a csók, hadlám! Csak gyorsan, aztán jöhet a reklám! Már vége az egész mesének? Pont most, mikor azt álmodtam, hogy éppen Ki ne mondd, te gyerek! A végén még elsötétítenek! Amíg a műsorunk 12-es karikás, addig itt a megfelelő szó az, hogy dugás. Te pálott a számszaga! Hű, ez kemény! Se baj, van még remény! Használd az új, komplett brutál fogkrémet, mely maga a kellem, egyszerre nyújt hatékony megoldást a rossz lehellet és a merevedési zavarok ellen. Így történt, hogy Csipás Rózsika mégis megtalálta párját. Fogmosás után a királyfi elhúzta nótáját. Egymás után kétszer, aztán még hétszer. S végül boldogan éltek, amíg meg nem haltak. S ezzel vége lett a dalnak. Mondtam, hogy nem nyerem le 1500.